Janett! Az autó. Egy perc, mert én elvettem. Na, mi meg? És megy! Ne rúgj! Jaj, de jó! Magától, öcsém! Mi is megyünk fölfele. Mi is megyünk felfele! Ha megállok, értek valamit is mit? Nézd már, akkor meg felszaladunk. Ez a még jelen! Az még megy! Jövőd! Visszafele megy. És visszafele nem megy? De igen, de az már értem, hogy miért megy.